két balszáztán 24. Figyelj. Nem, az öcsém biciklis tönkrepatom. Nem baj az. Hát nekem nem, de neki igen. Jön balról, és akkor fú! Kurva anyád, elküldik a kormányom. Jön egy bali jobb tripla kiploppos. Itt a telefon előtt. Ma! Egy trükköt. Mit mondol? Magyarul mondtam, mert mit nem értek. Nehogy már vége legyen. Még tart a harc. Rezeg a bicikli. Szóval ezt fogva meg, szerintem itt nem jó. Vagy sampagyon. Amit azt úgy csináltuk előbb, hogy így rendesen neki az volt elő. Ez trükköt. Elessél. Ha bazdmeg, ha mondod, akkor viszik, hogy eleszek. Anyád! Színeket fociztam. Szerintem a bicikliden, Monster Truck! Hol tértél? Hallod? Mikor mit carbon drip? Hol tértél? Megjössz a kamu. Megjössz a kamu. Másik egy nagy. Hoppá! Kurva apád! Gyere ide! Látod? Kutya, gyere ide! Figyelj. Efi, szomszédból, gyere ide! Cigány, gyere! Majd! Oda tudjuk közülni. Menjetek innen, megtartja oda, menjetek innen. Fogmánál, elfogyják. Hagyja, menjetek innen, parasztok. Parasztok. Kik volt? Ez az én kamerám picit jobb, nem az éde. Jaj, dugmász, szalcsolásod, bazd meg. Hülye, neked is ugyanilyen mondta passzukó. Na gyere vissza, Szeged! Itt egy nagy kis. Az a gújnak. Mindig kell Adjatok egy botot. Tegnap Tegnap azzal hülyeskedtünk a törőterembe, hogy találtunk ilyen favonalzót, megfogtuk az alufóliát, kis gecibe összenyomtuk, és azt csapkodtuk a vonalzóval. Jó volt. Már? Még azért várjál vele. Még azért várjál vele. Lesz jön.